Üdvözlök mindenkit, Levente vagyok. So, hi everybody, my name is Levente. Ez az első hangos videóm, so this is my first video with voice. Megpróbálom megmutatni ezt a gyönyörű Dual KA20 készüléket. So I would like to show you this nice Dual Key A20 equipment with a very nice condition. A készüléknek egy nagyon szép lexie van, amelyen gyakorlatilag nincsenek karcolások és repedések, so the equipment has a very nice cover without any scratches and damages. Nagyon érdekes opcióval a készülék eleje is nyitható, so it's a very nice feature to open the front panel of the cover. De természetesen a teljes tető felnyitható, but of course the whole core can be lifted up. So, és ez így megáll. És most a bemutatóhoz el fogom távolítani a fedelet. So I would like to remove the cover for the presentation. A készülék tulajdonképpen egy erősítő, rádió és lemezjátszó. So this is practically a radio, so receiver, and of course with a turntable, which is a Dual 1215. Maga a lemezjátszó egy Dual 12-15-ös sasszi, eredetileg kristályhangszedővel volt felszerelve, de én kiegészítettem egy mágneses hangszedővel. So basically the turntable was equipped originally with a ceramic needle and the stylus, but I have upgraded with a RIAA corrector and the magnetic Shure M75 magnetic pickup. Egyébként maga a 12-15-ös sasszi gyárilag nem rádióba építve, tulajdonképpen ezzel az M75-ös súrtűvel volt felszerelve. So basically the original Dual 1215 was equipped without, of course, the radio, with a electromagnetic cartridge, which was originally M75 Type D. Úgyhogy tulajdonképpen ez szinte gyárinak mondható upgrade-elése lett a készüléknek. Természetesen kapott egy RIA korrektort is, beépítésre került a ház belsejébe. Nos, a bemutató alatt túl sokat nem szeretnék beszélni, so let's get started. I don't want to talk too much under the presentation, so let's see. Most nézzük, hogy mit tud a készülék.
Sultantól, és Tom. Találtátok a hangulat.